Hogy köv? Zsolt, fogd már meg a szemüveg, nem várunk, hanem siessél. Majd a biciklire rámen majd. Szabó! Cső! Hát le, oda biztos, hogy szépen a kúra. Siessé! De én nem merek kiugorni. Én fosok. Na, hogy összetörd magad, fiam? Wow! Na, hát ez vegyem meg. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Na, melléd ment. Csináljad meg! Láttam, hogy így felszaladt. Hagyd. Nem áll. Hagyd egyet. Annyi? Vé! Szívesen megrúg. Nem! Amikor ott hátul vagy, akkor engedd és pofára esel. Hát ha hasra esel, akkor igen. Akkor hátra esel. Csináljad már! Mindjárt lemerül. Mikor? Itt egy Laci. Csian van bekemete? Hát, figyeljetek, Laci, az másik. nem tudom. Akkor gyere közelebb, ha én vagyok, de itt Cristiano Ronaldo. Ja. Nem Cristiano, de. Nem, azt, hogy én meg David Beckham. Zsolti, de lap vagy! Lacika, megrúgom. Itt nem rúgtál! Ide, duríts le! Nem is akartam, tudom, hogy nem. Ó, nem, itt mentél a 10 pont alatt. Tudtam, hogy nem rúglak meg. Homok meg repül, ja, hát? Mi beszélünk, Mi beszélünk? Kettő is. Úgy csölszi fel? Hívd fel Beckit, hogy menjen el a labda és hozzá ide. Mester. Ha mennyi? Akkor hívd már fel. Nem veszi fel! Vágja a füvet, he! Nem mondta, hogy már csak 3 csíkot kell vágni. 2, Tényleg, már csak 2 csíkot kell vágni, aztán már semmi se, he? Laci, jött. Menjünk szántani a földre, műveljük meg! Szartózzak körbe, ugye, izén, na? Az nehéz lesz. Tudom. Ez nem baj. Most melyik a enyém? Jó, van, áteszem ide. Melyik az egyik? Pénzemet hagyjad. Összeteszem, jó? Pénzemet hagyjad. Egyiket összeteszem. Az enyém, hülye gyerek. Jó, az hülye gyerek. Mit csinál az a... Labdákra vigyázzatok, fiúk. Pénzem megvan. Itt a pénzem. Szeretlek. Halló. Csá. Csű, Joci. Itt a pénzem. Szia, szia. Anyálat! Hozd vissza a cicómat! Hozd vissza a cicót! Én szeretem a picurt! Add ide a picurt! Rurr! Ez semmi se volt.